Sok réteg fogyasztásról beszélhetünk. Megvan persze az alacsony, hát igen, az alsó része a fogyasztásnak, ahol tulajdonképpen az ár számít. Nem a minőség, nem számít az, hogy fehére, vagy vörös, vagy rozia bor, hanem az a lényeg, hogy olcsó legyen. Viszont a magasabb szinten való fogyasztás itt változott. Hogyha eleinte, pár évvel ezelőtt még a nagy tömegborokat fogyasztották az emberek, most már egyre kifinomultabb az ízlésük, egyre műveltebbek, és céltudatosan választanak bizonyos szőlőfajtákat, vagy bizonyos régiókat, vagy akár termelőket is. Amikor magam számára fogyasztok, akkor mind a romániai, mind pedig a magyarországi borokat a magaménak tartom. Tehát ha éppen egy Villány, egy Szekszárdi, egy Tokai, vagy éppen egy Szatmár megyei, Szatmári, vagy éppen Maros megyei Küküllő-menti borra fáj a fogam, akkor azt úgy érzem, hogy minden további nélkül magaménak tartom és megveszem, vagy megvásárolom. Amikor Magyarországra megyek, akkor speciális Romániára jellemző szőlőfajtákat viszek ajándékba, például a fekete leánkát, ami Magyarországon nincsen. Rendszerváltás előtt körülbelül 300 hektáron termesztettek Károsztelken szőlőt, amit a szilágysomlyai pezsgő gyár dolgozott fel. Ugye miután rendszerváltás után megszűnt a pezsgőpincészet, így a szőlő felvevő piac is megszűnt. Ennek eredményeképpen a telepített szőlők tönkrementek, később meg kivágták őket, és a területek visszakerültek a jogos tulajdonosokhoz. Így lényegében megszűnt a szőlőtermesztés, viszont újabban rengeteg friss telepítés történt. Egyfelől a kínálat is fejlődött, másfelől meg a kereslet oldalon is fejlődést tapasztalhatunk. Szerintem legalábbis itt Kolozsváron nagy hatása volt annak, hogy több rendszeres borkóstoló létezik, és most már vannak olyan vendéglők, olyan borszaküzletek, akik ugyancsak szeretnék kifejleszteni saját vagy fogyasztói közönségét, és emiatt megszaporodott tulajdonképpen a borkóstolók száma. Eljönnek a borászok, és akkor elmagyarázzák azt, hogy ez a bor miért olyan, amilyen. És akkor a közönség is elkezd jobban odafigyelni az érzéseire, jobban elgondolkozni a boron, és akkor nyilván az ízlése is fejlődik, és a tudása is növekszik. Jó tudni azt, hogy hogyan készül egy bor. Nem csak az íze, hanem az a történet is, ami melléje van téve. És a borkultúrában számomra ami érdekes az is, hogy az a bor hogyan készül el. Voltam bor nagymestereknek a bemutatóján, és érdekes volt, hogy azok szinte semmit nem mondtak magáról a borról, az ízéről, az ízvilágáról, hanem azt mesélték el, hogy miért más ez a bor, milyen ásványanyagokat tud felszívni, milyen mélyen kell lehatoljon, hogy vizet kapjon a szőlőnek a gyökere, milyen emberek készítik ezeket a borokat, és ezáltal minden bor egy történet is számomra. Nem jegyzem meg őket, nagyon fontos, és ezért nagyon sokszor ugyanarról a borról akár kétszer is újat hallok, és örvendek ennek. Mindenki kell szeresse és kell ismerje a történetét, ez a történelmet. Ugye hát valahogy így állunk itt a szőlőfajták, a különböző szőlők és különböző borok dolgába is, tehát el kell indulnunk valahonnan. A Kadorkáról már az 1700-as években beszélnek a történészek, ugye, hogy itt volt a borvidéken. Nagyon értékes fajtáról beszélünk, a Kadarkáról.
Azt is tudjuk, és azt gondolom, hogy kivált az idősebb kategória, az idősebb emberek tudják azt, hogy valamikor ezelőtt 20-30 éve, 40 évvel ezt a fajtát leírták. Próbálták leírni, azt mondják, hogy egy másodrendű, másodrangú bor, mit tudom én, egyesek kocsisbornak nevezték, ugye, tehát örülök annak, hogy ez már történelem. És kérem szépen, ez nem így van. Tudni kell azt, hogy a kadarkával nagyon nehéz foglalkozni, mint szőlő, nagyon érzékeny, minden egyes betegségekre nagyon érzékeny, nagyon nehezen lehet vele dolgozni. Nagyon komoly terméskorlátozást kell végezni azért, hogy egy minőségi bort tudjunk előállítani. De egy az egyben tudni kell azt, aki szereti a kadarkát, vagy aki ezután fogja megszeretni, hogy a kadarka egy más világ. Nem szabad ezt a bort, ezt a fajtát se összehasonlítani sem egy Cabernével, sem egy Merlottval, sem egy Pinot Noirral. Genetikai szempontból, genetikailag nem tudja azt mutatni, soha mint egy Cabernet Sauvignon. Nem is kell ebbe a kategóriába ugye megmérettetni. Én azt hiszem, hogy nagyon jó kezdeményezés az, ami Kolozsváron elindult, hogy a borszakértői vizsgákat szervezik, hogy borkóstolókat szerveznek, a borkóstolókra meghívják a termelőket, a kézműves termelőket, elmondják, hogy mi a lényege a borkóstolásnak, hogy hogyan lehet egy alkoholfokot esetleg megállapítani, hogyan lehet a bornak a régiségét megállapítani, hogy mikor van már teljes teljében, ízvilágában az a bor, elkezdette öregedni, amikor már el kell fogyasztani, melyik bort lehet tartani, melyik bor az, amit el kell fogyasztani hamarabb, milyen technológiák vannak. Mindez a kis történetek arra késztetik az embereket, elbűvölik az embereket. Az íz mellett igazából azt látják, hogy ennek egy teljes története van, meséje van, és megszeretik azt. Ezeket kell folytatni. Az érzéseinkkel elemezzünk egy bort, akár szín, más megjelenési elemeket nézünk, illatokat, kortyot, és az egészet összerakjuk a fejünkbe, és akkor mindenféle oldalról próbáljuk megvilágítani az összefüggéseket. Ez a szabványos borkóstoló pohár. Most egy sárdonét fogunk kóstolni, világfajta. Általában kóstoló tételt töltünk, megnézzük a bornak a színét, keresünk fehér hátteret a pohárnak, fény felé tartjuk, megnézzük a bornak a gyűrűjét, milyen vastag ez a gyűrű. A zöldes-fehér szín az azt jelenti, hogy egy fiatal borról van szó, az óarany szín az azt jelenti, hogy egy muskotályborról van szó, vagy netán egy asszúborról van szó. Utána megmozgatjuk a pohárba, megnézzük, hogy csurog a pohár falán vissza a bor. Csávosi György bátyámnak a kifejezése, ha a gótikus ablak effektus megjelenik, akkor már komolyabb borról van szó, ha apró fürtökbe, cseppekbe folyik lassan vissza a pohár falán, azt jelenti, hogy egy komolyabb borról van szó. Ha gyorsan fut, az azt jelenti, hogy egy vékony, kevés szárazanyag tartalma van a bornak, és talán nem igazán a nagy minőségről van szó. És hát a románnak van egy szép kifejezése erre, hogy cum lacrimează vinul, tehát hogy könnyezzik a bor. Utána megszagoljuk, Erdélyben megszagoljuk, magyar nyelvterületen a több kollega általában megszokta illatozni a bort. Megszagoljuk, és azt mondjuk, gyönyörű szép illata van. Hát ennek a Chardonnay-nak tényleg 2013-as, nem hiába kapott mind a két borversenyen aranyérmet. Megillatozzuk. Hát ez a vajas illat jelenik meg, a kicsit barackos, őszi baracknak az illata, és utána következik maga az aktus, egy korty bort a szánkba veszünk, megcsemcseljük, megforgatjuk a szánkba a bort. Pici levegőt húzunk,
és akkor számoljuk, hogy hány másodpercig érezzük a bornak az ízét, az amatát a szánkban. Ha 3 másodperc alatt eltűnt, akkor egy gyenge borról van szó. Ha 9 másodpercnél tovább érzem az ízét a számban, akkor azt jelenti, hogy egy komolyabb borról van szó. Szerencsére Erdély nagyon gazdag szőlőfajtákból. Megvan pár nagyon híres szőlőfajta, mint például a királylányka, amely a legelterjedtebb egész Romániában, vagy a fehérlányka, amely ugyancsak mind a kettő erdélyi származású. Ezen felül még vannak ilyen betolakodó szőlőfajták, ilyen nemzetköziek, mint a Sauvignon Blanc vagy a Chardonnay, ami ugyancsak a megművelt területeknek a mértéke növekszik, és persze még megvannak az őshonos fajtáink, mint a Bakator, vagy a Járdovány, amelyek hát sajnos elég kis területen művelik. Erdélynek a nagy előnye a fehérborok. Egész Romániában nem tudnak olyan friss, zamatos, gyümölcsös fehérborokat készíteni, mint itt Erdélyben. És ez nagy előny a román piacon is. Én mindig is úgy tekintettem, hogy nem a környéken levő pincészet a konkurencia, hanem a konkurencia saját mi maga vagyunk. Hogyha mi saját magunk jó minőségi borokat állítunk elő, és a borbarátok és a borszakértők, meg a borkedvelők borainkat kóstolják és fogyasszák, akkor, és hogyha mi nem hibázunk és jó minőségi borokat készítünk, akkor a konkurenciát csak úgy nevezhetem, hogy saját magunk vagyunk. Ugyanezt történik minden más bortermelő országnál, hogy mindenki a saját borát kedveli leginkább. És emiatt mi is a saját hazai fajtánkat, saját borainkat szeretjük leginkább. Viszont, ha már vannak olyan emberek, akik azt képzelik, hogy igen, a mi borunk a legjobb, a mi boraink megállnák a helyüket nemzetközi szinten is. Hát igen, de inkább az üzletek alsó polcai. Kétoldalú a dolog. Kell fejleszteni a borászokat is, és kell fejleszteni a borkóstolókat is, és a borívókat is. Yeah, sometimes we send wines to competition, but sometimes we don't send, and some wines are just in a competition without, and we don't know it. I mean, competition is good in a certain way, but in the end, the customer, he will decide if he likes the wine. You can help them if there's a sign on the bottle and it writes 92 points or whatever. This wine proved quality, but in the end, the customer, he buys the wine and he has confidence in you as a person, the winemaker. So he will buy your wine if he has the confidence in this winery. That's the most important thing, more important than competition. A pincészetek szeretnék, hogyha minél több vendégeik lennének, viszont hiányzik a pincészet mellől egy panzió, egy vendéglő, ahol a vendégek megszállhatnak. A borturizmus kicsit más, mint a többi, mert az emberek elmennek, kóstolnak, nyilván utána már nem szabad vezetni, szeretnének megszállni valahol. Ez most hiányzik. Orvosként is, és borívó emberként is, mérsékletes,
értékeket tartó borívó emberként is azt mondom, hogy jó, hogyha, és a betegeimnek is ezt szoktam mondani, ugye orvosként sokszor megkérdeznek, hogy jó, hogyha mértékkel, tartózkodással, de az emberek, hogyha olyan ételt esznek, akkor melléje bort fogyasztanak, és azt szabályszerűen számukra jól eső módon teszik. Jó, hogyha mindezt barátaikkal tudják közösen, feleségükkel, párjukkal tudják közösen tenni, olyan plusz értékeket hoz be ez az ember életébe, ami a lelkiekre hatva akár szomatikus betegségeket is megoldhat.